hogyha előről kezdeném, akkor csak ezt a pályát választanám. Nagyon összetett és nagyon szép. Tehát a természettel foglalkozni az valami csodálatos és megható. Kölcsönhatással vannak egymásra az erdész meg az erdő. Elődeink csodálatos erdőket hagytak ránk, na most nekünk is nagyszerű erdőket, életerős, egészséges erdőket kell, hogy hagyjunk az utódokra. Egy életen keresztül megunhatatlan szakma ez. Én úgy gondolom, hogy hiába van az embernek 1-2-3, akárhány évtizedes tapasztalata, az erdőben az erdő mindig tud egy ember számára újat mutatni, és aki ezekre az új dolgokra fogékony, aki érdeklődik, hogy hogyan működik a természetes ökoszisztémák hogyan működnek, annak ez a szakma ez kiválóan alkalmas, és kiválóan fog sok-sok örömet, érdekességet biztosítani hosszú időn keresztül. Az elődeik munkájából élünk, hiszen az ő általuk megtermelt faállományokkal dolgozunk, és azt, amit mi létrehozunk, annak az utódaink látják majd eredményét. Az erdő az maga a harmónia, és egy ilyen munkaterületen dolgozni mindennapos boldogságot jelent a szakembereknek. Tehát az a kiegyensúlyozottság, ami általában az erdőből sugárzik, ez az ott dolgozó szakemberekre is átragad, és ez mindenképpen meghatározó. Én úgy gondolom, hogy az egész életünkre. Három fő célt határozunk meg a most idejáró gyerekek esetében. Először is az általános képzés vonatkozásában 9-től 12. évfolyamig ugye alapcél, hogy az érettségre felkészítsük a tanulókat, és akiknek a szorgalma és képessége megvan, felsőoktatási intézménybe is eljussanak. A második fő cél, hogy ezt a nagyon szép szakmát próbáljuk meg minél jobban megszerettetni. Értessük meg az erdőnek az összetettségét a gyerekekkel, és neveljük rá őket a természet szeretetére. A harmadik, ami megint nagyon fontos dolog, hogy próbáljunk olyan embereket nevelni, akik hasznosak lesznek a társadalomnak, tudnak dolgozni, közösségben tudnak élni, és a magyar erdők nagyon szép ügyét tovább tudják vinni. Nem bántam meg, teljes mértékben idejöttem. Ez különleges, hogy főleg ebben a szakmában, hogy lányok vannak benne. Most 12-ig be lehet menni egyetemre és suliba, az erdőmérnök innen, ami lehet, vagy vadgazdamérnöki, természetvédelmi mérnöki, és inkább a lányoknak szerintem az ilyen mérnöki pályát ajánlanám. A képzés első 4 éve alatt az érettségire való felkészítés a fő cél, ám emellett a szakmai tudást megalapozó tantárgyak is egyre nagyobb óraszámban jelennek meg. Érettségig elsősorban közismereti tárgyakat oktatunk, emellett már lényegesen magasabb óraszámban foglalkozunk szakmai tárgyakkal, így általános mezőgazdasági ismereteket, növényismeretet, állattant, erdőbecsléstant, termőhelyi ismerettant, és mondjuk azokat a műszaki ismereteket, amik alapból szükségesek azért az erdészképzéshez. A szakképző évfolyamon már kizárólagosan szakmai tárgyakkal foglalkozunk, nyilvánvaló azokkal, amelyekre az első 4 évben nincs lehetőség.
erdészeti szakképzőiskola széles körben ápolja az erdész hagyományokat, amelyek az iskola múltjából adódó rendezvényekkel összekapcsolva a tanév során még jobban elősegítik a diákok közösségi formálódását. Vannak olyan rendezvényeink az év folyamán, ami egyértelműen hagyományápolásokat szolgálják. Kezdeném a Kis Ferenc nappal. Ezen a napon kerül átadásra a Kis Ferenc díj minden évben azon tanulónak, aki kimagasló szakmai teljesítményt nyújt, és az átlagos teljesítménye is lényegesen magasabb szintű, mint a többi gyereké. Van egy diáknapunk, ami teljesen más jellegű. Diáknapon a gyerekek azt mutatják meg, hogy mennyire értenek a főzéstudományhoz, és mennyire tudnak sportolni, és ettől az évtől kezdődően bevezetünk egy szakmai napot. Az erdészavatónál a bejövő 9. osztályos gyerekek bizonyítják rá termettségüket a szakmára, és a harmadikosok által kapott feladatokat kell a közönség előtt végrehajtani. Minden iskolában van szalagavató, bár nálunk is van, talán a miénk az annyiban különbözik, hogy a gyerekek teljesen önkéntes alapon elkészítették az egyenruhájukat, és azért amikor mondjuk 60-70 gyerek megjelenik az erdész egyenruhába, azért a szem egy gyönyörködtető látvány. Ballagás is minden iskolában van, a miénk talán annyival más, hogy a iskola ilyenkor teli van fenyőgajjal, és tulajdonképpen az egész iskola sugározza azt az erdész hangulatot, amit szeretnénk adni a tanulóknak. Az iskolai tanórákon kívül számos szakkör is várja a tanulókat, amelyek jól kiegészítik a szakmai tárgyak által nyújtott ismereteket. A szakmai szakkörök azok, amelyek nagyon népszerűek, így a vadász-vadgazda szakkör, preparátor szakkör, horgász szakkör, indítunk egy gasztronómiai szakkört, ami elsősorban a vadételek készítéséről fog szólni. Indítunk egy természetfotós szakkört, mindamellett bonszáj szakkört indítunk, tehát nagyon széles a paletta. Bár az elhelyezkedés szempontjából nagyon sok szakma problémákkal küszködik, a leendő erdészek előtt jó lehetőségek állnak, köszönhetően annak, hogy Magyarországnak az elkövetkezendő években jelentősen növelnie kell az erdőterületeit. A megszerzett ismeretek és az itt átadott nevelés azért a gyerekeinknek jó lehetőséget biztosít az elhelyezkedésre. Az 5 év után erdész és vadgazdálkodási technikusi végzettséget szereznek meg, tehát középfokú munkakörökbe kerületvezető erdész, kerületvezető vadász, hivatásos vadász, azok a fő területek, ahol a tanulók el tudnak helyezkedni. Emellett a természetvédelem is olyan terület, ahol szívesen veszik az erdésztechnikusokat. Magyarország erdőterülete jelenleg 20%, az uniós elvárások szerint 26-27%-ra szeretnénk emelni az erdősültséget. Ez hozzávetőlegesen majdnem 1 millió hektár új erdősítést jelent. Ehhez kell szakember, és így a végzett tanulóknak jövőképként ott lehet az, hogy akár a magánszférába is, mint vállalkozó el tudjanak helyezkedni. Azért fontos az erdészeknek a munkája, mert tulajdonképpen, ha ők nem tartanák úgymond karban az erdőket, meg nem csinálnák a mérnöki feladataikat, akkor valószínűleg sokkal kevesebb erdő lenne. Az elméleti órákon megszerzett szakmai ismeretet a Szeged melletti Csemetekertben tartott gyakorlati órák egészítik ki, ahol a diákok megtanulják magabiztosan használni azokat az eszközöket, amelyeket a későbbi munkájuk során használni fognak a mindennapokban. Alapozó oktatással kezdünk a 9.-10. évfolyamokban, alapozó erdészeti elméleti és gyakorlati oktatással, egyszerű szerszámismeret, faanyag ismerettan, illetve fafaj ismerettan. Nagyon nagy hangsúlyt fektetünk a
a különböző munkatűz, balesetvédelmi, környezetvédelmi szabályok betartatására és betartására. Az első és legfontosabb, hogy megismertessük a gyerekekkel, hogy milyen eszközöket mire szabad használni és mire kell, mi a rendeltetésszerű használata. Ez a 4 év pont elegendő volt arra, hogy egy kis ízlétőt kapjunk belőle, hogy milyen is igazából ez a szakma. És itt már 13. éve pedig már ugye csak ez van, de nagyon jó felkészít ez a 4 év arra, hogy mire számítsak, illetve mik a követelmények. A Csemetekert amellett, hogy a gyakorlati képzés fontos helyszíne, a tanulókban a természet szeretetét is megerősíti, így nem csoda, hogy az itt töltött idő különösen jó hangulatban telik el. Minden erdész szíve megdobban, hogyha zöldet lát. A gyerekek arcáról maximálisan levirít, hogyha kijönnek. Ugye a gyakorlatok 6 órás, illetve 4 órás, de 7 órás keretekben is működnek. Ez azt jelenti, hogy egész nap kint vannak, és tanári felügyelettel, szakmai segítséggel elsajátítják a legkisebb praktikáktól kezdve minden mozzanatát a szakmának. Nagyon segítőkészek mind a tanárok, mind a diákok, nagyon kellemes a légkör. Természetesen tovább tanulni, az lenne a cél Sopron, erdőmérnöki kar, de ha elbírok helyezkedni szakmába, akkor lehet, hogy elhelyezkedem. Az emberekben erősen tartja magát az a tévhit, hogy az erdészek fakitermelő munkát végeznek. Ez a terület azonban nagyon kis része a munkájuknak, amelynél sokkal fontosabb magának az erdőnek a megteremtése. Mi erdészek, akik tényleg erdészeknek valljuk magunkat, nálunk a fa nem a kivágással kezdődik, hanem elültetjük, talajmunkát végzünk, hogy valóban jó helyre kerüljön az a kis csemete, és minket azt tölt el boldogsággal, hogyha látjuk felnövekedni. A 2013-tól az oktatásban életbe lépő változások az erdészek képzését pozitívan érintik. A vadászat az erdészek munkájának fontos része, amelyet a jövőben az eddigieknél kiemeltebben lehet majd kezelni. Az alsóbb évfolyamokban, 9-es, 10-es korban az alapozó tárgyakat, vadászati állattant, a különböző ökológiai összefüggéseket az erdő és a vad között már tanulni fogják a gyerekek, és ahogy korban odaérnek, akkor már a fegyvertan is be fog lépni, és a későbbiekben a vadászat szervezés, ami az egyik legfontosabb dolog, előtérbe fog kerülni. A középiskolás évek fontos részét képezi a vidékről érkezett tanulók számára a kollégiumi élet, ahol az iskolai órák után számos lehetőség akad a szabadidő hasznos eltöltésére. Én eleinte úgy jöttem ide, hogy igazából nem akartam új közösségbe kerülni, de az első napom után úgy gondoltam, hogy én itt nagyon jól érzem magam, és nagyon sok embert ismertem meg, és én itt nagyon jól érzem magamat. Általában lent szoktunk biliárdozni, csocsózni szoktunk, van zeneszoba, és ott is szoktunk lenni sokat. A jó közösségi szellem az már kialakul az iskolában, és iskola után is együtt vagyunk, tudunk segíteni egymásnak, hogyha valaki valamit nem jegyzetelt, vagy éppen hiányzott, akkor visszajön a kollégiumba,
és akkor elkéri a többiektől mondjuk a házi feladatot, a tanulnivalót. Erdészeti Szakképzőiskola tehetséges tanulóit kiemelten igyekszik segíteni, amelyre az egyik legjobb példa az iskola volt tanulója, Máté Bence. A világszerte ismert természetfotós a mai napig büszke arra a támogatásra, amelyet a pályája elején kapott az iskolától. Amikor iskolát választottam, akkor voltak különböző speciális biológia szakok másik iskolákban is, de amikor elmentem a nyílt napra, akkor kiderült, hogy azért ezek az esetek nagy többségében az iskolapadban zajlanak ezek a speciális biológia órák. Az erdészetől pedig lehetőségünk volt a terepen, testközelből megismerni a növényfajokat, a fafajokat, és rengeteg plusz kaptunk egy átlagos iskolához képest. Ez az iskola lehetőséget adott számomra, mint egy külön számára kibontakozni. Akkor az iskola vezetősége felismerte azt a lehetőséget bennem, hogy én fanatikusan a természetfotózás után megyek, és egy csomószor lehetőséget biztosítottak, hogy kihasználjam az utamat, és például ilyen gesztusokat is megtettek, hogy amikor először kijuthattam Londonba a világversenyre, akkor az iskola finanszírozta az utamat. Ez egy olyan feledhetetlen gesztus, amit egy iskolától nem lehet elvárni, és ez így 10 év után is erre nagyon jó szívvel emlékezik vissza az ember. Ez a szakma, ez egy elég sokrétű szakma, nagyon érdekes, sok jó dolog van benne, például, hogy sokat természet közelben van az ember, cél van előttünk, és mindig szükség lesz erdészekre. Mindig lesznek olyan emberek, akik természetvágyók, természetkedvelők, és ők ki fogják maguknak alakítani azt a környezetet, tehát az erdőket, hogy jól érezzék magukat.